A Totalcar erőmérő következő autója, ez a Ford Sierra 1992-ből, és azért is érdekes, mert ez egy Magyarországon eladott autó, egy elég egyszerű, sőt az alapmotorral 1.6-os volt, gyárilag is karburátoros volt, most pedig dupla Weber karburátorok vannak rajta. Szeretjük a márkát, ugyanis az a kevés hosszmotor hátsó kerékhajtású, amik még maradtak, és ami viszonylag sok került a piacra, elérhető áron. De én többet nem is szeretnék erről az autóról mondani, mert olyan tulajdonosa van, aki nem csak a Fordot ismeri jól, hanem még a gépészetet is, úgyhogy beszéljen ő az autójáról. Én ezt a kocsit korábban is ismerem, mint ahogy téged is, Béla. Beszélj róla, hogy jutottál te ehhez az autóhoz? Nagy szerencsénk volt vele, nem a klasszikus autóhirdetési portálokat böngészve jutottunk ehhez az autóhoz. A hirdetés úgy szólt, hogy Ford Sierra eladó, vagy birkára cserélhető. Na, inkább mi a készpénzt választottuk, és tényleg az volt az oka, ahogy látod is, hogy egész jó állapotban van a karosszériája, egy alapkivitel, 1.6-os, egykarburátoros motor volt benne, és hát relatíve kevés kilométer lehet benne, 5 jegyű a kilométer számára, úgyhogy pontosan nem tudjuk, hány kilométer van benne. Nem tudod, hányszor fordult? Nem tudom, hányszor fordult, így van. De jó állapotban volt a motorja, vagy csináltál vele? A motornak volt apró problémája, az olajfogyasztás, illetve a füstölés, ezt szerepszár, szimmeringgel, illetve egy gyűrűzéssel orvosoltuk, és akkor a szétszedés során jött az ötlet, hogy mi lenne, ha azt az egy karburátort kicserélnénk 2 Weberre, és onnan indult a láncolat. Szívócsőgyártás, hozzá karburátor, gázbovden és az egyéb kellékek, de a motor többi része érintetlen. Tehát ez egy kísérlet is, hogy semmi más nem csinálunk, marad az eredeti vezérműtengely, marad az eredeti köbcenti, még a dugattyúk is, minden csapágyakhoz sem nyúltunk, csak ez a karburátor a szívócsonkkal rákerült, és hát nyilván az érzés az jó, hogy mit tud, az majd kiderül. Érzésre lehetett érezni, hogy a hang megtévesztő. Tigris lett? Nagyon az lett, így van. Hát persze ez egy ekonomi kivitel volt, nagyon hosszú áttétellel, relatív kicsi egyes torokkal, szegényebb keverékkel. Mind arra volt jó, hogy ott keveset fogyasztott, de még ez sem volt abszolút mértékben kevés, tehát azért az is közel volt a 10 literhez. Ehhez képest ezzel a beállítással egész jól megy, de a hang valószínűleg megtévesz, mert a hang miatt úgy érzem, hogy hú, ez nagyon megy. Akkor tippeljünk, mert tippelni kell. Ugye 75 lóerős volt az gyárilag. Gyárilag, amikor kijött a gyárból, de azzal a néhány százezer kilométer után nem tudom megbecsülni, hogy hány lóerő maradhatott, de ha 75-ből indulunk ki, akkor 85-90 közé tenném a teljesítményét, tehát pusztán ez a karburátor. Érdekes dolog még, hogy a gyári teljesítmény csúcs 4900-nál volt, tehát egyáltalán nem egy pörgős motor, ugye a hatásfokot ott próbálták javítani, hogy alacsony fordulaton dolgozott, úgyhogy ez most sem lesz sokkal nagyobb, és ezért csak ennyit tippelek. Aha, tehát nem arról van szó, hogy a fordulatot visszafogja a kis karburátor, de azért azt mondom, hogy 10 lóerőt rá kell, hogy tegyen ez a dupla Weber, úgyhogy én is 85-re tippelek. Oké, akkor én 90-et. Oké, 5-tel nyertél, de most meglátjuk a valódi eredményt. Megvolt a Sierra mérése, és Béla az utolsó szó jogán még Péternek, a mérést végző technikusunknak beszólt, hogy 6005-ig forgasd, valamivel haza is kell mennem, de nem lett probléma. A maximális teljesítménye 76,9 lett, DIN norma szerint, visszaszámolva a főtengelyre, 118 Nm-es nyomaték. Kicsit optimisták voltunk ezzel a becsléssel. Rendkívül optimisták voltunk. Szerinted miért ilyen? Mesélj róla. Egyrészt ugye tüte nincs rajta, tehát csak a légszűrő van rajta, magyarul a levegőbeáramlás sem optimális, de nyilván a vezérmű tengely azért ezt korlátozza. Tehát az eredeti 4009, az látszik, hogy a teljesítmény csúcsot és az elérhető teljesítményt azt nem tudjuk nagyon növelni, hiszen a henger nincs töltve jobban, nagyobb fordulaton, tehát ott azért meghal. Én ezt látom az egyik oknak, és nyilván, hogy fölraktuk, igazából ezzel lehet még hangolgatni, lehet állítani hozzá akár előgyújtást, sok mindent, akár keveréket, de ez egy első lépés, és ahogy mondtam az elején, a hang, az élmény, amit így ad ez az autó, már az is elegendő.
de a görbe szép, mert hogyha ugye el lenne karburálva, akkor lennének beszakadások a teljesítmény görbén is, de a görbének szép az alakja, csak a maximuma nem megfelelő. Igen, talán dús is a keverék, mert hidegen is elég jó alapjárat van, tehát alapvetően ez biztos, hogy egy kicsit dús, talán néha még a korbot is látni mögötte. Ezen lehetne még tovább finomítani, ez kíván munkát, hát természetesen ez ezzel jár. Elégedett vagy vele, vagy? A lefolyással igen, nem láttam még, és a karburálásnak a zsákutcái azok végtelenek, és azért itt én úgy látom, hogy ha ezt nézzük, akkor sehol nincs olyan torpanás, és a skála is olyan, hogy azért ezt lehetne látni, ha mégis lenne bármilyen karburálási probléma. Ennek örülök, a teljesítmény szint, hát az meg annyi, amennyi, majd próbáljuk még kicsit tovább emelni ezt, más módszerekkel is. Jó van. Én akkor át is adnám neked a szót, de nem csak így az autót kapcsán, hanem így az erőmérő kapcsán is, mert úgy látom, nagyon jól tudod magyarázni a görbék alakját, és ez a lényeg. És egyben meg is köszönöm a nézőknek a figyelmet, a sok hozzászólást, a kommenteket, hogy odajöttek hozzám, dicsérték a műsort, ami nyilván nem csak az én műsorom, csak én vagyok itt az arca, ezután meg a Béla lesz az arca. Én bízom benne, és tudom, hogy ugyanolyan jó műsor lesz, vagy ugyanúgy igyekezni fog jó műsort csinálni nektek, mint ahogy mi is igyekeztünk. Béla nagyon jó szakember, fogadjátok szeretettel. Köszi szépen! Köszönöm szépen ezeket az elismerő szavakat, hát valóban egy komoly szintet állítottatok föl a csapat, az egész csapat, úgyhogy ebben nem könnyű pótolni az űrt, amit hagysz. Én nem vagyok bogaras ugyan a szó autós értelmében, hanem inkább más vonalakon mozgok, de látod, a karburátor és az egyéb autótechnika az velem van, és hát megpróbálom hozni azt a színvonalat, a csapattal együttműködve kell ezt. Biztos vagyok benne, hogy sikerülni fog, mivel nagyon régen ismerjük egymást, sokszor szoktunk konzultálni is, nem a műsorral, hanem egyéb projektjeinkkel, mert egy irányba mutatunk nagyon. Köszönöm szépen! Köszönöm én is! A Total Car erőmérő következő adásában ezt a Suzuki Swift GTI-t fogjuk megmérni. Ez egy első generációs GTI, ami egy nagyon tiszta előélettel, közvetlenül NSK-ból, az akkori NSK-ból, Németországból származik, egy gazdás autó. Kíváncsian várjuk, hogy mennyi lesz a teljesítménye. Ha te is kíváncsi vagy, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára.